Foglaljon helyet, elkezdjük az előadást, jó? Jó? Köszönöm. Kedves Cserhád-tagok, hölgyeim és uraim! Nagy szeretettel köszöntök minden megjelent vendéget a Cserhád Művészkör ünnepi gáláján, ahol évente 2 alkalommal fontos események történnek. Ebben az évben 55 éves lesz a társaság, melynek fennállását is ünnepeljük. Engedjétek meg, hogy név szerint is köszöntsem a kedves vendégeinket, tagjainkat és a fővédnökeinket is. Köszöntöm a kör örökös tagját, a mai nap fővédnökét, Chevalier Török Ádámot, a történelmi Szent Lázár katonai és ispotályos lovagrend nagyperjeljét. Isten hozta közöttünk. Szeretettel köszöntöm a körünk alapítóját, Chevalier Bornemisza Attila Salvator Quasimodo emlékdíjas költőt, a művészkör elnökét, a Délibáb folyóirat főszerkesztőjét, és egyben a zsűri elnökét. Hát őt nem kell bemutatnom. Azt mondja a zsűri elnöket. Távollétében a lovag dr. Kesszius Ferenc nemzetközi díjas festőművész, a zsűri fővédnökét. Attól sajnos most ugye nem tudott eljönni, gondolom. Azt mondja, Chevalier Dejcsics Lászlót, a történelmi Szent Lázár lovagrend emeritus kancellárját, körünk nagykövetét, a Turai csoportunk elnökét. Lovag Sipos Mari író-festőművészt, a Cserhád Művészkör alelnökét, a Délibáb magazin főszerkesztő helyettesét, az Ősfal köz elnökét, valamint az Ősfal minden tagját. Hol van a vága? Hol van? Nem tudom, de nem látom. Lovag Bacsa Ferenc operaénekes előadóművész, doktor, ő hol van? Ő sincs itt, de itt van, csak kint van. Jó, készülődik ilyenkor. Dr. Janotka Mária főorvost, a kör díszelnökét, örökös tagját. Hát akkor sajnos megbetegedett, és nem tudott most közénk jönni. Lovag Németnyiva Sándor költőt, zeneszerzőt, a Krúdi kör elnökét. Dáma Simonem Veronika festőművész, országos művészeti vezetőt. Hát ő is azt hiszem kint van a többiek. De itt van. Lovag Demény Gabriellát, a Szolnoki csoport elnökét, festőművészt és a Szolnoki csoport tagjait. Ott vannak, jó? Ott vannak. Ezt mondja. Tagjait. Pillanat. Köszöntöm lovagbíró Krisztián védnökünket, örökös nyomdászunkat, a Bíró Family nyomda igazgatóját. Ő is itt szokott lenni, most nem tudom. Lovag Vitéz Laura, ifjú hölgyet, nemzetközi zongoraművész szerzőt. Érezzétek jól magatokat itt a Szent Mihályi Kulturális Központban, a Művészkör gáláján, a tavaszi fesztiválon. Tájékoztatom a tagságot arról, hogy az idei pályázat díjkiosztó gálája október 18-án lesz, ugyanezen a helyszínen. Támogatáskérés, aki teheti, az adója 1%-ával járuljon hozzá a kör működéséhez. Ez már megvolt. Akkor kész vagyunk. Most akkor pedig felkérem Lovag Bornemisza Attila elnököt, hogy nyissa meg a fesztivált. Kedves hölgyeim és uraim, kedves barátaink, kedves művésztársak! A Cserhád Művésztársaság országos non-profit művészeti kör, nyilvános. Mindenféle művészeti irányzat képviselteti magát. Nem politikai szervezet,
tehát nem politizál. Kulturális és művészeti dolgokat várunk, és minél több tagot, hogy hazánk kulturális örökségét, a batyányi kultuszt, a cserháti örökséget, fiatal tehetségek, pályakezdők és haladók támogatását, felfedezését, publikálását segítse. Jöjjetek közénk minél többen, társaságunk bejegyzett, hivatalos társaság. Az oldalon csak verseket, képeket, fényképeket, novellákat, művészeti dolgokat, zenéket, videókat, hozzászólásokat viselünk el. Politikát, személyeskedés vagy bármilyen atrocitás soha. Az a tag, aki nem követi a fentieket, törölve lesz. Érezzétek jól magatokat a szeretet nevében, hisz csak így lehet hazánk kultúráját megőrizni, ha a magunk területén példát mutatunk. A körünk 55 éves. Ehhez a körhöz még hozzá tartoznak az ősfalkös Székesfehérvár, a Simon Veronika által vezetett székesfehérvári művészeti kör, a szolnoki csoport, Lovag Demény Gabriella vezetése által, és több nincs. Ennyi van. De nagyon sok országos, kisebb település polgármestere is tagja a művészkörnek, és nagyon sok olyan település van, ahol a művészkör nevébe kis műsort is adnak elő. Úgyhogy köszönöm azt, hogy ma is azért ennyien összejöttünk, és szeretettel megnyitom a mai fesztivált. Néhány verset elmondanék. Bornemisza Attila, ahol szeretet van. Ahol szeretet van, ott szeretet van. Az anya mosolyában, nem csak az óvodában, az Isten által áldott gyermekszobákban, az anyában, az anya mosolyában, a kiabálásában, a haragjában, szeretet van a kimondott vallomásban, a csendben, a zokogásban, minden kínjában, a szeretetlángban, a lakásban, a mosogatásban, ahogy az apa agressziójában, úgy az anya jajkiáltásában, abban, ahogy eléd rakja az ebédet, az ételben, a szája elé tett merőkanálban, minden haragjában szeretet van, a kínját az anya kimondja, s felolda. Gyermekkacagásban, a térdig érő gyászban, a kis szobákban, a kiabálásban, mindenben, amit áthat, a szeretet győzés fárad, az anya segítség kiáltásában, az égig érő názban, majd a megnyugvásban, hitben és lángolásban, a dorbézolásban, a bánat könnyeiben, és hit megszakadásban, a lángban, Isten igájában, mert megéled a jót, rosszat, a bánat koszorúba, végül a húsban, a lelkek indulatában, az égig érő fájban, mindenben, amit kimondasz, szeretet van ott, ahol szeretet van, de elégni te se tudsz jobban, mint a kínban, a gyerek sorokban. Mert a szeretet egy mondat, bárhova is dobnak, Istenben s az égben, virágzó napsütésben, a kínben, az olvasásban, minden kis rezdülésben, elszállni ott a vízben, mert szeretni csak azt tud mára, kinek az anyukája átélt egy gyermekek kínját, és szeretet hintát dobott terébe. A szeretet éljen minden napunkat, ahol zugoknak a lángok a nyakunkba. Szeretet ontja szeretetét, és végigkíséri az élet minden anyának. Mert ahol szeretet van, ott lakik Isten, minden zúgában a háznak. És nem fáznak többé, akik tudják, a szeretet
örökké valóság. Istennek könnyeiben, az örökké valóságban mindörökre. Amen. Most egy régebbi költőtől, Tompa Mihálytól mondom el a madár fiaihoz. Száraz ágon, hallgató ajakkal, meddig ültök, csügget madarak, nincs talán még elfeledve a dal, melyre egykor megtanítottalak? Vagy ha elmúlt, s többé vissza nem jő, a víg ének, s a régi kedvetek, legyen-e dal fájdalmas, merengő, fiaim, csak énekeljetek. Nagy vihar volt, feldúlt berkeinken, árnyas, enyhe, rejtek nem fogad, s ti hallgattok, elkészültök innen, itt hagynátok bús anyátokat. Más berekben másképp szól az ének, ott nem értik a ti nyelvetek, puszta bár az otthonos vidéknek. Fiaim, csak énekeljetek, hozzatok dalt, emlékül a hajdan, lomb, s virággal gazdag tájról, zengjétek meg a jövőt, ha majdan e kopárföld újra felvirul. Dalotokra könnyebben derül fény, hamarabb kihajt a holdberek, a jelennek bús édesítvén. Fiaim, csak énekeljetek, a bokorban itt az ősi fészek, mely növelte könnyű szárnyatok, megpihenni most is abba tértek, bár a fellegők közt jártatok. És most, hogy a szél össze-vissza tépte, úgy tennétek, mint az emberek? Itt hagynátok idegen cserélve? Fiaim, csak énekeljetek! A következő verscsokromat még később mondom el, mert 3 verset még félretettem édesanyámtól, magamtól, és még Cserháti Józseftől. Köszönöm, hogy meghallgattatok.